Gelei Tóth Gabriella vagyok, a hivatásos jótálló, az igazmondó biztosítós. Azoknak a cégvezetőknek és magánszemélyeknek segítek, akik profi emberkaszkót vagy befektetést szeretnének úgy, hogy elmagyarázom az apróbetűs részeket, és elérhető maradok a szerződés teljes élettartama alatt. Üdvözlöm a kedves nézőinket és a hallgatókat. Gabival, a hivatásos jótállóval most az előző beszélgetésben abban maradt gondolatmenetet fogjuk tovább boncolgatni, illetve kibontani. Ez pedig nem más volt, mint a nők helyzete a családon belül, és hogy ennek milyen speciális lecsapódásai vannak a biztosítások kapcsán. Ezt fogjuk tovább boncolgatni. Én szoktam mondani egyébként ezt is, hogy azt is nézzük már meg, hogy ugye a nő a családban is mit csinál. Tehát, hogy egyrészt ugye sofőr, másrészt ápolónő, harmadrészt pszichológus, negyedrészt lelkész, ötödrészt takarítónő, pedagógus, bejárónő, stb. Tehát, hogyha ő esik ki, akkor apának ezt mind finanszíroznia kell, hogy jöjjön a bejárónő, a lelkész, a ápolónő, nem tudom, a sofőr, tehát, hogy egyáltalán nem biztos, hogy csak őrá kell koncentrálni, amikor ilyen biztosításokat kötünk. Nyugdíjbiztosításnál egyébként általában azt tapasztalom, hogy ha házaspárral beszélek, akkor az van, hogy ugyanaz legyen. Tehát 50-50. Így, igen, tehát hogy mind a kettőjüknek legyen, mind a kettőnek, most megint hasonlítva mondok valamilyen számot, 30-30 ezer forint, vagy 40-40 ezer forint, tehát általában ez amit én tapasztalok. Ugyanakkor viszont számtalanszor jártam már úgy is, hogy elmentem anyával leülni, hogy nincsen nyugdíjbiztosításod, elmondom neki ezeket, amikről eddig beszéltünk, hogy miért lenne ez nagyon fontos, hogy legyen neki. A házaspár női tagjával. Igen, az Idézőjelben annak, igen. És akkor hazajön apa, és megkérdezi, hogy ez neki. És akkor anya mondja, hogy pénzügyi tanácsadó, és azért van itt, hogy a nyugdíj kiegészítésemről beszéljünk, és akkor azt mondja apa, hogy küld haza, ha akarsz valamit kötni, akkor majd szólunk az én pénzügyi tanácsadóimnak, és akkor majd megkötöd. És ebben az a szörnyű, hogy addig, amíg én ott nem jelentem meg, apának eszébe se jutott, hogy anyának kéne valami. Mert hogy megint csak arról beszélünk, hogy nem ismerik a konstrukciókat, nem feltétlenül van a tudatos tudatukban az, hogy ezek a konstrukciók léteznek, és ezekre szükségük lehet. Vagy anyára kevésbé fontos személyként gondol a családban, mint saját magára, neki már van, de az nem jutott eszébe, tehát nem minden család gondolkodik így együtt. Mint ahogy én meg a férjem meg szoktuk beszélni a dolgainkat, pénzügyeket és mindent. Tudom, hogy te is, meg a feleséged is meg szoktátok beszélni, de nem minden családban van így. Apa a főnök, anya meg a személyzet. És a személyzetnek nem kötünk nyugdíjbiztosítást. Igen, ezt köszönöm, hogy felhoztad ezt a dolgot, mert kezdtem úgy érezni ezt a beszélgetést, mint hogyha mi a tradicionális, történelmileg tradicionális családi viszonyokra hegyeznénk ki ezt a dolgot, de hát valahol a rögvalóság az, hogy amit mondtál, hogy a láthatatlan munkát még mindig a nő végzi otthon, a munkahelyen a bérek nem egyenlő arányban vannak meghatározva a nő és férfi között, a nők tovább élnek, ha tetszik, hanem tovább kell költeniük magukra. És ezért itt van még egy kérdés, ez a nyugdíj melletti munka. Ez hogyan tud viszonyulni ezekhez a nyugdíj célú megtakarításokhoz? Tudja ezt támogatni? Mert mondtad, hogy van olyan nyugdíj célú megtakarítás, ami nem feltétlenül a nyugdíjba menetelhez kapcsolódik. Vagy ez ilyenkor hogyan néz? A nyugdíjba menetelhez kapcsolódik, csak hogyha később tudsz nyugdíjba menni, mert megemelték a nyugdíjkorhatárt. Tehát ahogy a nyugdíjbiztosítás, ha most megkötsz velem egy szerződést, és 65 éves kor a nyugdíjkorhatár, már pedig most az, akkor 65 éves korodban te azt a pénzt megkapod. Ha viszont egy önkéntes nyugdíjpénztárt indítasz, és menet közben, mire te 65 éves leszel, felemelik 70-re a nyugdíjkorhatárt, akkor 70 éves korodra kicsúszik az, amit az önkéntes nyugdíjpénztárban ki tudsz kapni pénzt, hogy megkapd. Tehát ez így néz ki. Munka szempontjából most a jelen pillanatban a jogszabályok úgy működnek, hogy nyugdíj mellett lehet dolgozni, és hogyha nyugdíjasként vagy munkavállaló, akkor igazából a fizetésedből nem jön le semmi, csak a 15% személyi jövedelemadó. Tehát ez egy jó dolog lehet, hogyha az ember el tud menni nők 40-nel, de közben ott marad a munkahelyén dolgozni,
mondjuk az öregségi nyugdíjig, vagy akár tovább is, hogy akkor ez a munkáltatónak is jó, hogyha jól végzi az illető a munkáját, mert ugye akkor kevesebb adóvonzata van az ő fizetésének, meg nyilván annak is jó, aki a munkát végzi, mert akkor kapja a nyugdíját és megkapja a fizetését is. Itt akkor lehet gebasz, hogyha az ember ténylegesen elmegy nyugdíjba, és akkor ugye ott meg a nyugdíj plusz fizetésből ott marad a nyugdíj, és ha nincs mivel kiegészíteni, akkor az ott gatya. Másrészt pedig ezt is mindig figyelembe kell venni, hogy lehet, hogy mert vannak olyan ügyfeleim is, aki meg van sértődve, hogy én 80 éves korában már nem tudok neki balesetbiztosítást kötni, mert nap mint nap vállalkozó, kocsival járja az országot, itt pakol, ott tárgyal, és nem érti, hogy én miért nem tudok neki nyugdíjbiztosítást kötni. Ugyanakkor van ez a réteg is, aki már 62 éves korában a torka is véres, halni készül, tehát hogy egyáltalán nem biztos, fel kell erre is készüljünk, hogy nem lehet tudni, hogy milyen állapotban leszünk időskorunkban. Tehát lehet, hogy én szeretnék dolgozni, de nem fogok tudni. Tehát, hogy ezt is figyelembe kell venni, hogy az, hogy én mit szeretnék, az az életet rohadtul nem érdekli. Igen, ugye hajlamosak vagyunk erre az örök élet öröklőszer szindrómára gondolni. Erről már beszéltünk többször, hogy halhatatlannak érzik magukat az emberek, pláne akkor, amikor azokat a híreket is olvassák, vagy folyamatosan jön velünk szembe, hogy a várható élettartam, vagy életkor az kitolódik, ugye egyre jobbak a medikális ellátások, egyre jobbak a gyógyszerek, a társadalom egy része egyre egészségesebben él egyébként akár, lehet ezt is mondani, mert az életkörülmények azok javultak, hiszen hőszigetelt épületekben élnek a vályogviskóhoz képest ma már az emberek jelentős hányada, és ez azért nagyban nincs így, illetve amit mondtál is, hogy honnan tudjuk azt, hogy 20 év múlva mit hoz az élet. Igazából szerintem nem azért gondolják az emberek azt, hogy halhatatlanok, mert hogy megemelkedett a nyugdíjkorhatár, hanem mert belülről nézünk ki a fejünkből, és az az alapvetés, hogy a bajok azok nem velem történnek, a bajok azok mindig valaki mással történnek. Csak az a probléma, hogy neked én vagyok a valaki más, nekem meg te. Az így nagyon kemény. Igen. Érdekes. Szóval akkor mit javasolsz a 40 és 55 év közötti nőknek, dolgozó nőknek? Ha nincs még nyugdíjbiztosításuk, akkor indítsanak el egyet, ha van, akkor indítsanak el még egyet, ha megtehetik anyagilag. Ha nem akarnak másik nyugdíjbiztosítást indítani, akkor párhuzamosan indítsanak el valami egyéb megtakarítást, mert olyannak kell lenni, mint a kisvakond. Nem jó, hogyha a fagyi visszanyal. Másik nyugdíjbiztosítás elindítása kapcsán jutott eszembe, ugye ennek az adókedvezménynek ennek van egy felső korlátja, ami nem csak 20%, hanem forintálisan éves szinten is korlátozva van, illetve ugye nagyon fontos az, hogy ezt a befizetett személyi jövedelemadó terhére lehet csak igénybe venni, tehát hogyha nincs annyi a személyi jövedelemadóm, akkor nem lehet igénybe venni? Két kérdés. Egyik kérdés. Külön zseb tartozik az önkéntes nyugdíjpénztárhoz, és külön zseb tartozik a nyugdíjbiztosításhoz. A nyugdíjbiztosításnál évi 650 000 forint befizetésével lehet maximum 130 000 forintot kimaxolni, ami azt jelenti, hogy kb. 55 000 forintot kell befizetni havonta ahhoz, hogy ezt ki lehessen maxolni. Az önkéntes nyugdíjpénztárnál évi 750 000 forintnak a befizetésével lehet 150 000 forintot kimaxolni, tehát magyarul a kettőből együtt évente maximum 280 000 forintot lehet hozzátenni. Na most a nyugdíjbiztosítás esetében Ez 1 millió 300 000 forint, most amiről beszéltünk, befizetésre. Igen. És befizetésre. Tehát Ez a úgy- havi 110 000, 120 000. Na várjál, azt mondja, hogy 650. Akkor az 1 millió 4. Ezért mondom, hogy nem jól számoltál, mert ez már kezdett el indulni az agyamban. Igen, ez 1 millió 4. És akkor ez ilyen 110 és 120 között valami havonta, tehát ezzel lehet kimaxolni. Aki ennyit félre tud tenni, az ki tudja maxolni a SZIA adókedvezményt. Így van, de az önkéntes nyugdíjpénztár és az egészségpénztár az viszont egy kalap, tehát hogyha valaki egészségpénztárban is gondolkodik, akkor ott már ez a... Onnan lecsípődik. Igen. A másik kérdés pedig, a nyugdíjbiztosítás esetében, ugye biztosításnál mindig 3 szereplő, illetve inkább 4 szereplő van egy szerződésben. Van, aki szerződik, ő a szerződő. Van, aki
akinek az életét, egészségét, nyugdíját, stb. Biztosítjuk, ő a biztosított. Van, aki fizeti a szerződést, de ez most esetünkben lényegtelen, illetve vannak a kedvezményezettek, lejárati kedvezményezett, haláleseti kedvezményezett. Ami most minket érdekel ebből, ez a szerződő és a biztosított. A nyugdíjbiztosításnál a szerződőnek és a biztosítottnak nem kell megegyeznie. Tehát ha neked kötünk nyugdíjbiztosítást, de neked nincsen személyi jövedelemadód, de mondjuk a feleségednek van, akkor megcsinálhatjuk azt, hogy a feleséged a szerződő, és te vagy a biztosított, és az ő személyi jövedelemadójából tud személyi jövedelemadó visszatérítés kerülni a te szerződésedbe. Értem. Ezt most azért kérdeztem ezt a kérdést, mert ugye 2026-tól jelentős személyi jövedelemadó kedvezményekben részesülnek pont a nők. Hát akkor most fordítva mondtam. Személyi jövedelemadó kedvezmény. Én ugye például 3 gyerekes édesanyja vagyok, tehát én például részesülök. Ugyanakkor, igen, ugyanakkor viszont, mivel én csinálok olyat is, hogy ingatlant bérbe adok, az arra vonatkozó SZIA-t azt ugyanúgy meg kell fizetnem. Tehát az alól nem mentesülök, tehát személyi jövedelemadóm ugyanúgy fog keletkezni, csak nem a fizetésemből, hanem ingatlan bérbeadásból. Értem. És azokat a befizetett személyi jövedelemadókat lehet felhasználni a Bármelyiket. szerződőként a különböző megtakarításoknak az adókedvezményére. Igen, de hogy például, hogyha nekem van saját szerződésem, már pedig van saját nyugdíjbiztosításom, ebben én vagyok a szerződő is, meg a biztosított is, tehát ugyan nem lesz majd a fizetésemből személyi jövedelemadóm, de ingatlan bérbeadásból lesz, tehát továbbra is vissza fogom tudni igényelni. De ha ez így lenne, hogy nem így lenne, nem lenne ingatlan bérbeadásból, akkor mondhatnám azt mondjuk a férjemnek, ha még dolgozna, hogy akkor Péter, legyél te a szerződő, én leszek a biztosított, és akkor a te személyi jövedelemadódból szippantsuk vissza azt a 20%-ot. De ez lehetne a testvérem, ha édesanyám dolgozna, lehetne az édesanyám, tehát hogy sógorkoma jó barát is lehet. Nekem egy kollégád egyszer azt mondta erre, hogy másodlagos a személyi jövedelemadó kedvezmény kérdéseit a nyugdíjcélú előtakarékosságnál. Hogy higgyük el azt, akik nem vagyunk járatosak a biztosításokba, meg a pénzidő értékébe, hogyha időben indítasz egy nyugdíjcélú megtakarítást, akkor az a 20% nélkül is fog tudni annyit, említetted a kamatos kamatot, illetve a hozamok hozamát, igen, hogy az fog tudni annyit hozni a konyhára, mire a megtakarítás lejár, vagy beérik, illetve hozzájutunk a pénzhez, hogy már ez is önmagában egy nagy segítség. Az, hogy tudatosan minden hónapban kvázi kötelező jelleggel, mert onnantól kezdve már kötelező jelleggel takarítok meg, és rá vagyok kényszerítve arra, hogy ne csak a hónap elejé hóbortoknak megfelelően most éppen megtakarítok, vagy nem takarítok meg, gondolat mellett tegyek félre, hogy már ez egy óriási segítség. Teljesen igaza van. Tehát ez valóban így van, én azt szoktam mondani, hogy a 20%-os adókedvezmény az a habatortán, vagy a cseresznye a habon. Viszont a magyar ember, akiről ugye beszéltünk, az olyan, hogy az szeret jó járni. Tehát én is azt mondom, hogy ha nem lenne ez a 20%-os állami hozzájárulás, akkor is kellene, hogy az ember gondoljon arra, hogy mi lesz vele a nyugdíjas korába, de ha már adják, akkor miért ne vegyem igénybe? És speciál mondjuk én értékesítek olyan konstrukciót, ami eurós nyugdíjbiztosítás, és én akkor ott el szoktam mondani, hogy ez egy óriási Isten csodája, megkapom a 20%-os adójóváírást, kapok hozamot, illetve mivel forintban fizetem, még ugye árfolyam nyereség is keletkezik rajta. Ez a 3 együtt azért már egy elég komoly hozamot generál, amiből azért már tényleg egy szabad szemmel jól látható hozam keletkezik a szerződésnek a végére. Nyilván ez remekül működik egy sima eurós befektetésnél is, hogy ugye a hozam megy rá, meg megy rá az árfolyamnyereség, de hogyha még hozzá tudjuk rakni azt a 20%-ot, akkor miért ne rakjuk hozzá? Egyértelmű, tehát hogyha van még ott keret, akkor azt fel kell használni. Jó, tehát akkor a nőknek, meg a nős férfiaknak azt ajánlod, hogy igenis kössenek mind a kettőjükre nyugdíjbiztosítást, illetve nyugdíjcélú megtakarítást. Ezt ennyire egyértelműen így egyébként nem jelentem ki. Meg szoktam vizsgálni, hogy kinek milyenek a pénzhez való hozzáállása, a költési szokásai, mert ugye egy
pár perccel ezelőtt beszéltünk arról is, hogy az anyalánya, meg a családba, hogy ugye jön a gyerek, akkor az hogyan, nem így fogalmaztad meg, de valahogy ez a példamutatásról volt szó, és ezt még be akartam akkor szúrni, hogy én például ugye azért indítottam a 20-as éveimben már egy életbiztosítás megtakarítással egybekötve, mert én a szüleimtől is azt láttam, hogy rakosgatunk félre. Tehát, hogy mivel iskolában nem tanítják, általában a családi mintát követjük egyébként, hogyha a gyerekek azt látják, hogy a szülők pakolgatnak félre pénzt, megtakarítanak, ide rakják, oda rakják, ilyen szerződésbe, olyan szerződésbe, akkor elég jó esély van rá, hogy a gyerek is ezt fogja csinálni. Ez sajnos egyébként annyira nem jellemző. Viszont, hogyha valaki olyan családból jön, vagy olyan a saját karaktere, hogy lehet tudni már az elején, hogy képtelen arra, hogy mondjuk egy 30 éves szerződést véghez vigyen, akkor nem fogom neki azt mondani, hogy kössön nyugdíjbiztosítást, akkor azt fogom mondani, hogy indítson el egy sima befektetést, mert ugye a nyugdíjbiztosításnak megvan az a rossz tulajdonsága, ugye, hogy az állam az próbálja presszionálni az embert arra, hogy végigvigye a szerződést. Emiatt, hogyha én felrugom a nyugdíjbiztosításomat, akkor egyrészt a NAV azonnal visszaszippantja az összes 20%-os adójóváírást, ami rákerült a szerződésre, másrészt pedig ennek a további 20%-át büntetőkamat formájában elszippantja. Hát akkor gyakorlatilag ott vagyunk, hogy mint hogyha elégettem volna a pénzemet. Így van. Tehát, hogyha valakiről már az elején lehet tudni, hogy ő nem alkalmas arra, hogy egy hosszú szerződést véghez vigyen, akkor nem fogom megszivatni azzal, hogy nyugdíjbiztosítást erőszakolok rá. Akkor azt mondom neki, hogy jó, akkor indítsunk el egy befektetést, meglátjuk, hogy meddig tudod vinni ezt a szerződést, és hogyha menet közben olyan pénzügyi, személyes fejlődésen megy keresztül, hogy mondjuk 10 év múlva már ő is azt mondja, hogy most már bemerem vállalni, meg én is látom rajta, hogy most már vállalható egy nyugdíjbiztosítás, ami ugye szorosabb kötelmekkel jár, mint egy sima befektetés, sokkal szorosabbakkal, akkor utána el lehet indítani, de nem akarok mindenkit egy kalap alá venni, mert nem mindenkinek való. Egyébként ez a pénzügyi fegyelmezetlenségből adódik, vagy a kiegyensúlyozatlan bevételekből adódik ez a fajta félelmed, vagy amit Ez nem félelem, ez tapasztalat. Adódhat bármiből. Tehát van az, amikor az ember azt gondolja, hogy mindig ennyi lesz a fizetése, vagy több. Az én munkám az soha nem fog megszűnni, aztán mégis megszűnik. Vagy engem innen sose fognak kirúgni, aztán valahogy mégis kikerül arról a munkahelyről az ember. Nincsen jövedelempótló biztosítása, amiből tudná fedezni a szerződését arra a kieső mondjuk fél évre, amíg talál magának másik munkát, és akkor ott össze is omlik ez a szerződéses dolog. De lehet az is, hogy fegyelmezetlen, lehet az is, hogy egy olyan tragédia következik be az életébe, ami miatt szüksége van a pénzre. Tehát ennek számtalan oka lehet, de itt most kifejezetten a pénzügyi fegyelmezetlenségről beszélünk. Amikor már erőre látszik, vagy én látom, vagy az ügyféljelölt elmondja, hogy ő teljesen kizárt, hogy 30-35 évig vagy 25 évig tudja fizetni ezt a szerződést, mert ő biztos, hogy ki fogja venni belőle a pénzt, akkor minek szívassam meg? Ha van más termék Értem. erre a fajta megtakarításra. Így van. Értem. Egy kicsit maradnék ennél a témánál, mert ez a fajta pénzügyi tervezés, ez egy ilyen érdekes jelenfejlődés lehet az ember életében szerintem. Mert ugye beszéltünk arról, hogy nincsen pénzügyi tudatosság. Etól általánosságban a magyar társadalomban, vagy a nagy többségben nincsen pénzügyi tudatosság, és akkor eljutunk abba a pontra, hogy megjelenik a pénzügyi tudatosság, nyugdíj megtakarítást szeretnék kötni, befektetést szeretnék, rendszeres megtakarítást szeretnék indítani, és itt van az a kis kitekintés, előretekintés, amit említettél, hogy vagy neked kell látnod előre, vagy ő neki kell látnia előre, hogy nem arra a jövedelemre tervezünk, ami most éppen befolyik, hanem egy ennél rosszabb forgatókönyv alapján rendszeresen biztosítható jövedelemre. Ez felmerül a beszélgetéseknél, vagy ez hogy jön elő a beszélgetéseknél köztetek az ügyféllel, hogy ő határozza meg azt a fajta fizetendő összeget, amit rendszeresen meg akar takarítani, vagy hogy történik ennek a meghatározása? Nyilván ő határozza meg, hát én nem nyúlkálhatok bele a pénztárcájába. Viszont azt mindig el szoktam mondani, hogy milyen kiegészítő lehetőségek vannak egyrészt, másrészt pedig úgy alá, mint fölé tervezni is szoktak. Tehát van olyan, hogy azt mondja az ügyfél, hogy 100 000 gondolkodás nélkül bármikor ki tudok fizetni havonta.
És akkor ott már általában szoktam mondani, hogy értem, álljunk meg, és akkor beszéljük át, hogy miért gondolod ezt, vagy 200 000, vagy teljesen mindegy. És hogyha ilyen szokatlanul nagy az összeg, akkor azért ott általában el szoktam kezdeni kérdezősködni, hogy ezt miből gondolja, miért gondolja, hogy gondolja. Én amikor ugye 24 évesen elindítottam az első megtakarításomat, nekem akkor abban a szent szórásban 49 000 forint volt a havi fizetésem, én ebből 10 000 forinttal indítottam el szerződést, ami fogalmazzunk úgy, hogy sok. Tehát arányaiban ugye majdnem az egyötöde, vagy talán nem is 49, több is, mint egy picivel, mint az egyötöde a fizetésemnek, ennyit nem szoktak félrerakni az emberek. Én végigvittem ezt a szerződést, de azért, hogyha szétnézek a világba, látom, hogy ez nem jellemző. Tehát, hogyha mondjuk valakinek, mit tudom én, 500 000 a fizetése, és azt mondja, hogy ő ebből 100 000-et félre akar rakni, ott azért általában szoktam egy nagy levegőt venni, és akkor mondom, hogy számoljuk már át így a matekot, meg mit tudom én, és akkor előfordul, hogy én azt mondom, hogy legyen elég 50. És ha 2 év múlva még mindig úgy gondolod, hogy a 100 000-et tudod fizetni, akkor elindítunk még egy 50-es szerződést. Mert annak semmi értelmét nem látom, hogy egy rossz tapasztalattal gazdagodjon, amikor mégse fogja tudni fizetni És azt a kiugrik 100 az 000-et, egészből. és akkor ugye a visszavásárlási tábla miatt, meg a befizetett pénznek a jelentős része mondjuk 2 éven belül elvész. Mert ugye minden szerződésnek van egy visszavásárlási táblája, minél régebb óta fizeted a szerződést, annál kedvezőbb számodra a visszavásárlási tábla, de ugye egyik biztosító sem jótékonysági intézmény, mindegyik üzleti vállalkozás, amelyik pénzénél akar lenni, és ugye ezt sokszor nem vesszük figyelembe. Tehát egyrészt ugye lehet túlvállalni is magunkat, én erről előszeretettel beszélem le az embereket, másrészt meg lehet alul is vállalni, amiről szintén megpróbálom lebeszélni őket, de ahogy az elején említettem, én nem nyúlkálhatok bele a pénztárcájába. Tehát mondhatom azt, hogy figyelj, ne 20 legyen, hanem 25, és akkor lehet, hogy erre még azt mondják, hogy oké, de azt nem mondhatom, hogy ne 20 legyen, hanem 50. Értem, meg hát gondolom, hogyha látod, hogy van egy milliós fizetés havi szinten, és ő akar indítani 15 000 forinttal egy nyugdíjcélú megtakarítást, akkor az azért van, hogy minél hamarabb távozzál? Vagy Most, mert belefér neki, és mivel mondtam, hogy én nem nagyon szeretek így tupmálni, legritkább esetben szokott előfordulni, hogy azért kötnek meg velem egy szerződést, hogy legyek már kívül az ajtón. Inkább általában az szokott lenni, hogy amiről beszéltünk, hogy sajnálja magára a pénzt. Tehát, hogy megtehetné, meg tudja is, hogy kéne valami, meg akarja nyugtatni a lelkiismeretét, és akkor egy 15 000 forintos havi nyugdíjbiztosítása meg tudja nyugtatni. Itt megpróbálom ilyenkor felhívni a figyelmét arra, hogy a kevésből a végén is kevés lesz. Tehát, hogyha egy szabad szemmel jól látható összeget szeretne a végén, hogyha utalnánk a bankszámlájára, akkor azt mondjuk 15 év alatt nem 15 000 forintból fogjuk összerakni. 45 év alatt összerakhatjuk annyiból, de általában a legritkább esetben fordul elő, hogy az ember 18 éves korában vagy 20 éves korában úgy érzi, hogy ő most szeretne elindítani egy nyugdíjbiztosítást. és tudod, mi az érdekes ebben, hogy az én szüleim generációja, ők a 60-as évek szülöttjei, nekik ugye volt egy garantált állami nyugdíj, és azt gondolom, hogy még jó fizetéssel, vagy egy tisztességes fizetéssel, meg folyamatosan bejelentett fizetéssel, ugye ami ritka volt az 90-es évek után Magyarországon, vagy inkább sűrűn előfordult, hogy nem mindig ugyanazt a pénzt kapták az emberek, mint amire be voltak jelentve. Ők még azért egy rendes nyugdíjat össze tudtak rakni maguknak, amit most a nyugdíjkorhatár elérésével szívesen élnek, de azok a fiatalok, akik most kezdik az életüket, ugye ők már abban a hiszemben, illetve abban a tudatban indítják el az életüket, hogy ez a nyugdíjrendszer fenntarthatatlan, és biztosan valami ennél rosszabb lesz. Valami lesz, de ennél rosszabb lesz, ha csak egyáltalán nem lesz semmi nyugdíjrendszer, akkor, amikor ők elérnék a nyugdíjkorhatárt. És ennek ellenére is az a tapasztalat, hogy sajnálják magukra ezt az előtakarékoskodást? Ezt nem a fiatalokra mondtam, ez inkább a középkorúakra jellemző. A fiatalokról, amit mondtam, az a jellemző, hogy ő nem tud még azonosulni azzal, hogy lesz valamikor nyugdíjas. Tehát, hogy ráadásul ugye, hogyha mondjuk egy 20 éves fiatal rátekint a nyugdíjkorára, ő már nem azt látja, hogy majd 65 éves koromban elmegyek nyugdíjba.
Vagy ugye amikor például én rátekintettem annak idején a nyugdíjamra, akkor ugye az volt, hogy a férfiak 62, a nők 60 évesen mehetnek nyugdíjba. Én ugye elmentem hivatásosnak, pont egyébként nem olyan régen került a kezembe az önkéntes nyugdíj, mert nekem az első rendőri kiegészítő nyugdíjpénztárnál van az önkéntes nyugdíjpénztáram, és rajta volt a papíron, hogy a várható nyugdíjba vonulásának éve 2029, ugye még a szolgálati Hát nyugdíj. tagja. Hát csak mert a szolgálati nyugdíj nincsen meg. És hogy közben ugye fölment 65-re, közben én már látom, hogy már nekem még emelkedni fog. Tehát amikor egy 20 éves ránéz erre, akkor nem azt látja, hogy 65, hanem mondjuk 75. Hát ezt nem tud konfrontálni ezzel. Hát, hogy 20 éves. Hát, hogyha a fejét levágják, az is kinő. Hát milyen 75 vagy 70 éves nyugdíjkorhatár? Nem tud vele azonosulni, nem tud vele gondolkodni. Befogadhatatlan. Így van. A lottófőnyeremény fölötti összegek az A4-es magyar állampolgárnak. Így van, így van. Azt ő már nem tudja értelmezni. Nem tudja. És akkor ugye itt látok egyébként olyanokat, hál' Istennek vannak olyan felelősségteljes szülők, akik mondjuk azt mondják, hogy ők egy kis összeggel elindítják a gyereküknek, és majd átveszi. Mert ott a szülőnek van ott a felelőssége, és akkor ők elindítják, elkezdik fizetni, ők a szerződők, És hát az időtáv is neki fog dolgozni, még akár a kis összeg. Persze, így van, de hogy maga a 20 éves gyerek oda jöjjön hozzám, és azt mondja, hogy Gabi, én szeretnék elindítani egy nyugdíjbiztosítást, ez még az én történelmemben nem fordult elő. És erre megoldás lenne az, hogyha, hát most úgy mondom, hogy újra kötelezővé tennék a magánnyugdíj megtakarítást? Mert ugye egyszer volt, beszántották. De az nem az volt. Ott tulajdonképpen azt próbálták megcsinálni, hogy a felosztó kirovó rendszert próbálták meg kiszervezni magánnyugdíjpénztárakba, hogy azt a pénzt ne ide fizess be, hanem ebide fizess be. Amikor látták, hogy ez hiányzik az államkasszából, akkor ezt az egészet visszarakták. Tehát, hogy az nem az, hogy ténylegesen magamnak rakom félre, hanem megpróbálták megoldani azt a problémát, amit látunk, hogy közeledik a felosztó-kirovó rendszer kapcsán. Megpróbálták, nem volt akkor ötlet, nem sikerült, visszarakták oda, ahonnan eredetileg kivették. De elméletileg az a név alatt futott. Az alatt a név alatt futott, de hogy címkézett forrás volt. Ugyanaz a pénz került máshová. Igen. Így van. És akkor igazából, amikor egyébként én megkötöttem az önkéntes nyugdíjpénztáramat, nem a magánt, de ne keverjük össze a szezont a fazonnal, az önkéntes nyugdíjpénztáramat én azért kötöttem meg, mert én akkor havonta 1000 forintot fizettem bele, a börtön pedig 8000-et fizetett bele nekem havonta. De ugye ezt a lehetőséget a munkáltatóktól, hogy kedvezményesen fizessenek be a dolgozóiknak az önkéntes nyugdíjpénztárára pénzt, amivel egyébként ugye ösztönözték a dolgozókat arra, hogy kössenek ilyeneket, ezt ugye elvették. Maradt ebből a 20%-os adóvisszatérítés. Tehát, hogyha ezt, mert ugye pont az a legnagyobb problémánk egyébként itt Magyarországon, hogy a magyar nyugdíjrendszer 2 pillérű. Általában 3 pillérű szokott lenni, mert ugye egyrészt van az állam, másrészt van az ember az öngondoskodással, és középen szokott lenni egy munkáltatói láb. Na ezt Magyarországon kirúgták, ez nekünk nincsen. És ő lenne az, aki legtöbbet tudná ebbe akár beletenni. Így van. Meg hogyha kapna mindenféle adókedvezményeket, akkor érdekelt is lenne benne a munkáltató, hogy akkor oda is rakjon pénzt. Mert így inkább kifizeti bérbe. Így van. Mert nincs. Mert ugyanannyiba kerül, ha csak nem többe. Így van. És akkor ugye ez nekünk hiányzik, tehát hogyha csak az államira hagyatkozol, akkor hatod. Ha ugye raksz félre magadnak, akkor már valamivel jobb a helyzet, de hogy így ennyivel van ennyi, és ugye a fiatal, meg ugye, ahogy visszatérjek ide, ő nem tud azzal gondolkodni, hogy majd 40 vagy 50 év múlva mi lesz. Ha ő is érdekelt lenne, mert ahogy én is azt láttam fiatal koromban, én 1000 forintot belefizetek, a börtön meg belefizet 8000-et, akkor nyilván megkötné. De hogy arra gondoljon, hogy majd ő 70 éves korában miből fog élni, kimegyek a szigetre. Ezért kérdezem, hogy az megoldás lenne erre, hogy azt mondja az állam, hogy a nettó béredből neked, vagy a bruttó béredből, most teljesen mindegy, hogy honnan csípjük ezt le, de a fizetésed 5-7%-át, legyen 7%-át kötelező jelleggel az állam által akkreditált nyugdíjcélú megtakarítási pénztárak közül valamelyikbe kell fizetned, azon felül, amit eddig fizettél. Megoldás lehet, hogy meglépi ki, azt nem tudom. Ennek valamilyen hátterét ugye ki kellene alakítani, tehát hogy vagy az embernek, vagy a munkáltatónak olyan rendszert kellene kigondolni, hogy ez valamilyen szinten mindenkinek megérje.
Tehát meglegyen mögötte a motiváció, és ne csak egy kötelező plusz befizetés lenne. Mert akkor ki fognak találni valami kiskaput, hogy lehet ezt elkerülni. Ha van mögötte haszon mindenkinek, mint ahogy ugye például a munkáltató ugye adókedvezményt kapott rá, így akkor mindjárt érdekelt volt, hogy adjon ilyet, akkor ugye ott már a dolgozó mindjárt érdekelt volt, hogy ezt megnyissa, mert akkor kapja a munkáltatótól. Ezt végig kellene gondolni, ez megoldás lehet. Csak nem tudom, hogy nagy... Mert akkor a 20 éves is elkezdene, és akkor az időhorizont az dolgozna. Igen. A nagy összegű befizetések helyett. Tehát akár kis összegű kezdőfizetéssel is lehetne ilyet csinálni. Jó, hát akkor zárszóként mit üzensz a csajoknak? Mit üzensz a pölgyeknek? Hogy ne értékeljék le magukat, hogy ne gondolják azt, hogy kevésbé fontosak a családban, mint bárki más, és hogy pont azért, hogy a lányaik jó példával szembesüljenek, indítsanak el maguknak mindenképpen vagy nyugdíjbiztosítást, vagy befektetést, hogy legyen saját pénzük, legyen magántőkéjük, ne függjenek a férjüktől, mert hogy a lányok ugye mindig azt nézik, hogy az anyukájuk mit csinál, és hogyha az anyukájuk boldogtalan, szegény, nyomorult, akkor nem fogják akarni azt csinálni majd felnőtt életükben, amit az anyukájuk, viszont ha azt látják, hogy van saját befektetése, van saját biztosítása, boldogan éli az életét, önállóan is fenn tudja tartani magát, ha úgy van, akkor lehet, hogy azt fogja mondani, hogy fú, anyám, milyen menő, nyilván nem szó szerint a szájával, hanem majd a fejébe, hogy én is így akarom csinálni az életemet. Rendben, köszönöm a beszélgetést, Gabi. Én is.